Bagdi Emőke a tehetséggondozás fontosságával kezdte előadását. Mint mondta, ez közös ügy, hiszen az oktatóknak, nevelőknek, akik körülveszik a tehetségeket, mind gondozni és támogatniuk kell ezeket a gyerekeket. És mivel én erre ráláttam, hogy ennek milyen a gyakorlata, ezért első, mert már fővédnöknek odaálltam, amikor ez elkezdődött, és attól kezdve én támogatom minden módon, mert a jelentőségét olyan nagynak érzem. De ez már egy soron kívüli mondóka, bocsánat, csak már kapcsolódni akartam valóban ahhoz, amit már itt Dióhéjban hallottam. Tehát, hogy meg vagyok róla győződve, hogy ennek a jelentősége nagyon nagy, és remélem, hogy az itt ülő pedagógus kollégáim, és nem csak pedagógus szülő kollégáim is mind hát egyetértenek velem ebben a dologban. A konferencia témája közérdekű, olyan kérdéseket vetett fel, ami az emberek többségét érinti, és aminek nehézségeivel nap mint nap szembesülnek. A feladat, hogy válj felnőtté, döntsd el, hogy szeretnél, vagy milyen hivatásszolgálatban, vagy mit szeretnél csinálni az életben, amivel vagy pénzt keresel, esetleg alacsonyabb szinten csak pénzt keresel, de magasabb szinten egy hivatást gondoszol. Ez az egyik terület. És ugye rá vagyunk tényleg utalva arra, hogy a gyerekeinket is segítsük, de mi magunk is. Hivatalosan úgy szokjuk mondani, hogy hogy veszünk részt a társadalmi munkamegosztásban, mint kicsodák, mint mik. Tehát, hogy akkor milyen módon dolgozunk, és a másik pedig, hogy hát ugye ez ugyanígy feladata már a serdülőkori döntésnek is, hogy hát és akkor hogy leszek a magánélettel. Az élet feladatokat állít elénk, hogyan fogunk saját családot alapítani munka mellett, sőt már abban is gondolkodunk, hogy a gyerekeinket tudatosan előkészítsük arra, neki is valami hasonlót kell majd létrehozni a életében, munka és család. Rátekintünk erre a két fontos dologra, akkor azonnal észreveszünk, hogy itt van a legoptimálisabb helyzetet tekintve is egy nagyon érdekes szerkezeti különbség. A szerkezeti különbség abban áll, hogy amikor mi valahol dolgozunk, és egy munkahely közösségében részt veszünk a tevékenységben, akkor olyan struktúrának és olyan szabályrendszernek a részesei vagyunk, amihez mi nagyon jól be vagyunk erre már edzve, lehet mondani presszúra, hogy mi ahhoz igazodunk. Az otthoni és a munkahelyi világunk két másmilyen attitűdöt kíván. Így nem egyszerű feladat a hétköznapokban egy egész harmonikus személyé válnunk, és mindkét oldalon megfelelnünk.